Sziasztok! Akkor bemutatnám nektek az én házi gyártmányú bögölycsapdámat. Ez a termés, nem akarom megtippelni, nem is tudom, ha valaki akarja, számolja össze, de én szerintem van rajta egy 200-300 darab bögöly, pőcsik, ki hogy hívja. Ez a termés, ha hiszitek, ha nem, délelőtt 10 óra óta sikerült összehozni. Most van 8:45 este. Ez a termés. És akkor mindenki kíváncsi rá, hogy csinálom. Nem csinálok belőle titkot. Kell egy fekete fényes felület. Teljesen mindegy, hogy az egy műanyag vödör, vagy egy festett lap, mint nálam. Az a lényeg, hogy csillogjon. A csillogás pedig szakmai nyelvre lefordítva, az a lényeg a bögölynek, hogy a bögöly polarizált fényt keres. A polarizált fény az azt jelenti, hogy egy irányba verődik vissza. Tehát itt mellette a földre, ha ide rásüt a nap, akkor minden irányba verődik vissza, attól függ, hogy milyen szögben éri el a felületet, amiről vissza kell verődnie. A polarizált fény, az pedig egy irányba verődik vissza. És hogy hol található polarizált fény? Nagyon egyszerű, a víznek a felszíne. És a böggyök ezt keresik. Ugyanis a petéjüket a víz fölé, az ágakra rakják le, és onnan kerül bele később a vízbe. Tehát a szaporodási ösztönük az az, ami rácsalogatja őket erre. Tehát egy felület kell, fekete felület lehetőleg, az veri jól vissza, bár a kocsi mezőszínű, az is elég jól vonzza, de nekem a fekete lett jó a hosszú tesztek során. Tehát egy fekete csillogó fényes felület kell, azt pedig be kell kenni egy ragaccsal. És hogy mi ez a ragacs? Na, ez az a ragacs. Hol az eleje? Raupen lime-nak hívják, amit a fáknak a törzsére vagy a ragacslapokra szoktak felkenni, ugye azért, hogy elsősorban a hangyák meg a kukacok ne tudjanak felmenni. Ebből ez a hell, tehát a világos, transzparens vagy átlátszó, van belőle zöld is egyébként. Tehát egy ilyennel fogsz egy ecsetet, és körülbelül 1 milliméter vastagon jól bekened. Ez az anyag így néz ki, nincs most nálam az ecset, de megpróbálok egy fűszálat beledugni nektek, hogy körülbelül érezzétek. Tehát ez egy nagyon-nagyon sűrű, mézállagú valami, inkább gépzsír, de ragad, mint az istenverés. Oldani lehet egyébként foltbenzin, lakbenzin, tehát benzinszármazékokkal. Úgyhogy ezzel szépen bekened. Most nem akarok reklámot csinálni, nekem ez van, ezt vettem. És működik. A teszteket egyébként egy másikkal csináltam, egy másik fajtával, az tubusos volt, elfogyott, azért nem tudom nektek bemutatni, de azt hiszem, hogy ugyanez a márka volt. Az a lényeg, hogy ne a zöldet vegyétek meg, mert fákra a zöldet szokták ajánlani, hanem van ebből átlátszó. És az átlátszót rákenitek, még mindig látszik, tehát mondom, igazából nap már sehol sincsen, de még mindig látszik, hogy szépen visszaveri a fényt. És ez okozza a vesztüket. Ez nagyon sokáig ragacsos is marad, úgyhogy működik. Én inkább attól félek, hogy egyszerűen betelítődik a felület, és már egymásra fognak rászállni, és nem ragadnak bele. Tehát nézzétek meg. És az az érdekes, hogy szinte csak bögöly van rajta. Van ez a nagyobbik, meg van ez a szürke kicsi, ez a kicsi, ez brutálisat tud csípni. És azért mondtam, hogy szinte, mert sajnos 3 darab szitakötőt is elkaptunk. Ugye pont azért, mert ezeket is a víz vonzza. Na ja, sajnos vannak veszteségek. De jól működik. Tehát aki meg akarja csinálni, azt csinálja, hajrá. Nem egy bonyolult dolog, nem is kerül sok pénzbe. Amit lehet kapni, bögölycsapdákat, szerintem irreálisan drágák. Ugye ez főleg ott lehet hasznos, ahol ló van, vagy szarvasmarha telt állatok. Na ja, ez ennyi lett volna most. Sziasztok!